Néhány perc az aranypiacról, az Aranypiac Kft. Támogatásával. Volt 2000 dollár fölött, most azonban megközelítőleg több mint 20 dollárra 2000 alatt hatalmas nagy, hát főleg az aranykereskedési intenzitásához képest hatalmas nagy mozgás volt a piacon, de az újabb háborús konfliktus okozta ezt, az ebből fakadó félelem, vagy teljesen más? Kérdezem Schmidt Kálmánt, az aranypiac.hu Kft. Ügyvezető igazgatóját. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok, üdvözlöm a hallgatókat. Hát rövid távon nyilván a háborús helyzet az, ami mozgatja az arany árfolyamát. Igen, valóban az elmúlt másfél hétben járt az árfolyam nem sokkal 2000 dollár fölött is. 1800 dollárról indulva, 2-3 hét alatt jutott el több mint 10%-kal feljebb az aranyár, de úgy tűnik, hogy ez a kerek árszint egy lélektani akadály a további emelkedésben. Többször is megpróbált átlépni 2000 dollár fölé az árfolyam, de nem tudott egy napot sem 2000 dollár fölött zárni, úgyhogy úgy tűnik, hogy most itt el is akadt az emelkedés, és egy korrekció vette kezdetét, egy technikai korrekció. Visszakerültünk ebben a pillanatban 1970 dollár környékére. Ennyibe kerül egy uncia, azaz 31,1 gram szín arany a New Yorki kereskedésben. Ez gramra és forintra átszámítva 22.500 forintot jelent nagyjából. Hangsúlyozom, 24 karátos szín arany esetében a 14 vagy 18 karátos, tehát a nem színtiszta ékszer aranyfém értéke ennél nyilván arányosan kevesebb. Hát mire érdemes most figyelni a továbbiakban az árfolyamnál, illetve mi az, ami rövid távon hatással lehet az aranyár alakulására, mi kéne ahhoz, hogy áttörje a jegyzés szignifikánsan és tartósan a 2000 dollárnál húzódó technikai ellenállást, illetve kell inkább azzal számolni, hogy akár még jobban is lefelé fordulhat innét az árfolyam, kiterjedhet a korrekció időben és térben tovább lefelé. Hát nyilván a geopolitikai eseményeknek van rövid távon döntő befolyása, e tekintetben pedig okulhatunk a nagyjából másfél éve indult ukrajnai háborúból, amikor és aminek következményeként megsokszorozódott a befektetői kereslet, és amitől akkor is kilőtt az árfolyam a magasba, de ahogy elült az első pánik, úgy az idő teltével a kereslet ismét lecsökkent, normalizálódott, és az árfolyam is visszábereszkedett. Úgyhogy ezen analógia alapján lehet rá számítani, hogy a mostani izraeli-palesztin konfliktus folyamán is egy hasonló pályát futhat be az árfolyam. A hirtelen emelkedés tehát már megtörtént, de kérdés, hogy ezúttal is következik egy fokozatos visszaesés, amennyiben nem eszkalálódik még jobban a jelenlegi konfliktus és háborús helyzet. Ellenben, ha az iszlám világ a palesztinok mellé áll, és lángba borul az egész Közel-Kelet, akkor természetesen még jóval magasabbra is juthat a jegyzés. Ha ez nem történik meg, és hát reméljük, hogy ez nem történik meg, akkor leginkább arra figyel majd mindenki, hogy lesz-e újabb körös inflációs emelkedés, és erre hogyan reagálnak a jegybankok? Nyilván az infláció mindig jelen lévő kérdés, ami mozgatja a piacokat, de én azt hiszem, hogy az inflációs téma azért most már jelentős mértékben ki van pipálva, fokozatosan normalizálódik az inflációs nyomás, csökkennek az inflációs ráták, úgyhogy azt hiszem, hogy ez rövid távon most talán nem annyira fontos szempont. Ami fontos szempont rövid távon, az a kamatok alakulása, a monetáris politika alakulása, nyilván főleg az Egyesült Államokban, az utóbbi bő egy évben folyamatosan és nagyon gyors tempóban emelkedtek a kamatszintek a tengeren túlon, és ez alapvetően negatív az arany számára. Ez minden bizonnyal lefelé szorította is az utóbbi egy évben az arany árfolyamát. További emelkedés azonban az nagy valószínűséggel már nem várható, sőt, inkább csökkenésre lehet számítani. Ez az, amiből a piaci elemzők egyelőre kiindulnak, és hogyha ez bekövetkezik, akkor az a mostani leszorító erő, ami féken tartotta az arany árfolyamát az utóbbi egy évben, az fokozatosan eltűnhet a piacról, úgyhogy én azt gondolom, hogy ahogy telik az idő, úgy javulnak a kilátások az aranynál. Mindattól eltekintve, hogy itt középtávon úgy tűnik, hogy továbbra is geopolitikai kockázatokkal, bizonytalansággal kell számolni a világban, márpedig ez egy
ez egy fontos tényező szintén, tehát ez tereli a befektetőket a biztonságos menedék az arany irányába, erős a kereslet változatlanul emiatt, és hát arról, meg hát hosszabb távon lehet még sokat értekezni, hogy a jegybankok egy nagyon fontos támaszai az aranynak, hiszen az utóbbi bő 10 évben irgalmatlan mennyiségű aranyfelvásárlásba kezdtek, ezzel egy időben a dollár, mint tartalékdeviza úgy tűnik, hogy folyamatosan visszaszorulóban van. Nem emlékszem jól, amikor még 15-20 évvel ezelőtt a jegybankok egy gramm aranyat nem vásároltak, éppen ellenkezőleg eladtak a tartalékaikból, tehát a kínálati oldalon jelentek meg. Most meg tavaly évben több mint 1000 tonna aranyat vásároltak, és az idei első 3/4 évről van statisztikánk, idén eddig 800 tonna aranyat vásároltak, tehát valószínűleg a tavalyi 1000 tonnát ismét teljesíteni fogják, ezzel több mint 20%-át felszippantják a frissen kitermelt aranynak a piacról. Schmidt Kálmánt, az aranypiac.hu Kft. Ügyvezető igazgatóját hallották, köszönjük, hogy rendelkezésre állt, és jó napot, jó munkát önnek, viszont hallásra. Köszönöm én is, viszont hallásra. Néhány perc az aranypiacról, az Aranypiac Kft. Támogatásával.